Újbá tűnik, a koronavírus áldozata a tolnai női kézilabda, legalábbis idáig. Meccsről, sima edzőmeccsről még csak nem is álmodozhatnak a lányok, asszonyok, még most körvonalazódik a szabadtéri kiscsoportos edzések lehetősége, ami talán már a jövő héten elkezdődhet. A nemrégen beiktatott új edző Izsák Bálint ennek ellenére nem panaszkodik a közeljövőt illetve. Noha lenne rá oka, és csapata komoly vérveszteséget szenvedett el a már beindult átigazolás időszakban, mert hogy 3 évvel ezelőtt Szekszárdról, a Fekete Gólyáktól érkező 2 húzóember, 2 gólfelelős időközben visszaigazolt anyaegyesületéhez. De vannak még további távozók is. 4 távozónk lesz, az előbb említett Csajko Eliza és Lengyelfalusi Vivien visszaigazolnak Szekszárdra. Videman Ági, ő 1 évre igazolt annó Tolnára, ő megyében játszott még, ő most már végleg abba hagyja, és Lénárt Eszter kapusunk, ő pedig költözés miatt kényszerült abba hagyni a kézilabdát. A Vígy 2 jó kapust és 2 jó átlövőt kézilabdás csapatépítő szlogent bizony nem tudja saját házatáján biztosan érvényesíteni a Tolna KC. Az edző ennek ellenére ígéri, az érkezők újra csatasorba állók, nem peremember kategóriába sorolhatók. Konkrétumot még nem tudok mondani, szerintem lesznek átlövő játékosaink is, úgyhogy szerintem jók leszünk jövőre. Sipos Ági már januárban ugye visszatért, Konko Edit is visszatért, Pásztor Kata szülés után fog majd augusztustól csatlakozni újból a csapathoz. Annak ellenére, hogy az utóbbi időben az utolsó, illetve ez előtti elméletileg kieső helyek környékén volt megtalálható a Tolna KC, a Gyönki kézilabdás múlttal is bíró fiatal tréner úgy látja, ha hagyják dolgozni, ha az alakuló keret tisztességesen részt vesz az általa dirigált heti 3 edzésen, a régi célt, hogy váljon stabil középcsapattá a 3. vonalban a Tolna, akár már jövőre is teljesíthető lesz. A mélyvízbe dobandó ifisták némelyikében is lát fantáziát az edző. Mindenképp el szeretnénk kerülni a kieső zónát. Egy 7. helyet szeretnénk jövőre megcélozni, és majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ifjúsági játékosok közül már az eddigiek fognak maradni. Nem tudom, hogy kit tudok még felhozni a fiatalabbak közül, de próbáljuk őket minél gyorsabban beépíteni a felnőtt csapatba. Már a téli hónapokban javult az edzésmorál, amióta Izsák Bálint átvette a csapatot, 13-15-en látogatják az edzéseket, nincsenek már csak a meccsre járó egyetemisták, főiskolások a keretben. A vírushelyzetet megelőzően javult a játék, nyertek fontos meccset is a tolnaiak, mint ahogy képeinken is látják a Balatonboglár ellen, és vereségeket elemezve voltak búfelejtő fénypontok is ezekben. 5 meccsünk volt ugye a tavaszi szezonban, amit le tudtunk játszani, mind az 5 meccsen 60-ból 60 percet végig küzdöttek a lányok, és ezáltal is jöttek olyan meglepetés eredmények, amik kellettek. A balatonboglári mérkőzésünk azért is volt jó, mert végre 20 gól alatt tudtunk kapni, és meg tudtuk nyerni a mérkőzést, de gondolhatok itt például a nagykanizsai meccsünkre is, ahol mínusz 7 gólról tudtunk 1 góllal nyerni. Az osztály meghatározó csapatával, nagyon fontos, a szekszári Fekete Gólyákkal is rendezni szeretné a sokszor nem felelőtlen kapcsolatot a Tolna KC, erre már tettek lépéseket a napokban. Ennek bizony hozadéka lehet számukra az, hogy akár újabb játékosok is érkezhetnek a megyeszékhelyről, amire többször is volt már példa a közelebbi és a távolabbi múltban.